Sziasztok, Petra vagyok az Easy Hungarian-től, és ebben a videóban is az olvasásról beszélgetünk. Ez a harmadik születésnapi videó az Easy Hungarian magazinban és a klubban. Az első és a második videóban arról beszéltem, hogy miért jó olvasni, mit olvassunk, és hogyan olvassunk. Ezeket a videókat is meg tudod nézni, ha ide kattintasz. És ha szeretnél magazinolvasó lenni, vagy a klubban tanulni, akkor nézd meg a patreon.com/easyhungarian oldalt. Most arról szeretnék beszélni, hogy persze nagyon jó, ha olvasunk, de hogyan lesz a passzív olvasásból és hallgatásból aktív nyelvhasználat? Hogyan tudunk beszélni és kommunikálni? Ha beszélni és kommunikálni szeretnénk, akkor ezeket kell gyakorolni. Elolvastam egy szöveget, meghallgattam, jó, kerestem új kifejezéseket, jó, csináltam néhány feladatot, ahol egy kicsit gyakoroltam ezeket. Mi lehet a következő lépés? A következő lépés már lehet egy produktív feladat, vagyis nem csak olvasunk, hallgatunk, hanem írunk vagy beszélünk is. Produktív feladat, tehát van produkció, de nem kreatív feladat. Például írd le röviden, hogy mi volt a szövegben, miről szólt a szöveg. És nagyon fontos, hogy itt nem kell a saját szavaidat használni, tehát nem kell más szavakkal kreatívan elmondani, hogy mi volt a szövegben, nem. Hanem például írj le néhány kulcsmondatot, amik a szövegben voltak. És olyan mondatokat írj, amikben a szöveg szavait és struktúráit használod. Mert nem a saját szavaimat akarom gyakorolni, ugye? Hanem a szöveg szavait, az új szavakat. Tehát olyan kifejezéseket, mondatokat használj, amik a szövegben vannak, és szeretnéd aktívan használni őket. Először írd le, hogy mi volt a szövegben, és utána mondd el hangosan. És így már a beszédet is tudod gyakorolni egyedül. Igen, akkor is lehet gyakorolni a beszédet, ha nincs tanárod, vagy nincs nyelvi partnered, vagy nincs magyar férjed vagy feleséged. A következő lépés még mindig nem kreatív feladat, tehát nem kell kreatívan beszélni. Nem kell a te saját mondataidat megcsinálni, csak írj néhány mondatot, amik úgy kezdődnek például, hogy érdekes volt a szövegben, hogy bla bla bla. Vagy nem tudtam, hogy. Vagy új dolog volt nekem, hogy. Egyetértek azzal, hogy, de szerintem. És ezekben a mondatokban is nagyon szépen tudod használni a szöveg mondatait, szavait, de még mindig nem nagyon kreatívan. Ez gyakran probléma vagy hiba, hogy a diákok nagyon korán kreatívan akarják használni a nyelvet. De sokkal fontosabb a struktúrákat gyakorolni, olyan struktúrákat, kifejezéseket, amik egy szövegben voltak. Tehát nem te csináltad, nem, hanem készen kaptad, tehát kész struktúrákat kell megtanulni, és ezeket kell gyakorolni. És utána jöhet a kreatívabb nyelvhasználat. Beszélj, vagy írj a témáról, használd az új szavakat. Például a magazinban most volt egy szöveg a legnehezebb nyelvekről. És itt beszélhetsz arról, hogy miért gondolják az emberek azt, hogy a magyar az egyik legnehezebb nyelv a világon. Vagy mi nehéz és mi könnyű a magyar nyelvben. Vagy neked milyen nyelvet könnyebb tanulnod, és milyen nyelvet nehezebb megtanulnod. Jó? És ez már egy igazi, kreatív beszélgetős feladat.
Ha egyedül vagy, akkor lehet írni, az is ugyanolyan hasznos, mint a beszéd, mert írásban is a saját mondataidat kell megcsinálnod. Persze írásban több időd van erre, mint szóban, ezért jó, ha szóban is tudsz gyakorolni, például a VIP programban. Nagyon jó. Olvastunk, beszéltünk is. Tudom, hogy sokan szerettek nyelvtant is tanulni, és mindig tanulunk nyelvtant, jó? Ha bármit olvasol, például sajnos nem szeretem a gulyáslevest, akkor is tanulsz nyelvtant. Mert a nyelvtan mindig ott van a kontextusban, és az agyad mindig emlékszik a nyelvtani információkra is, és nem csak az új szavakra. Ha szeretnél egy kicsit explicitebben tanulni a nyelvtanról, akkor ajánlom, hogy olvasd el újra a szöveget, és fókuszálj egy nyelvtani dologra. Például keresd meg azokat az igéket, amik ők formában vannak, vagy azokat az igéket, amik határozott formában vannak, ugye konkrét formában, szeretem, tudod, stb. Vagy keresd meg azokat a szavakat, amelyek valamilyen végződést kaptak. Például naknek, vagy rare, stb. Jó, ez segít abban, hogy egy kicsit fókuszáltabban tanulj, és azonnal látod azt is, hogy ezeket a nyelvtani dolgokat hogyan használjuk, hogyan működnek egy igazi szövegben. Ha nagyon expliciten szeretnél tanulni a nyelvtanról, akkor gyere a klubba, mert ott minden hónapban van nyelvtani fókusz, és van videós lecke és munkafüzet is nyelvtani feladatokkal. Jó, ez volt a harmadik, utolsó videó. Ne felejtsd el megnézni a többi videót is, mert sok hasznos dolgot tanulhatsz arról, hogy miért jó olvasni, mit olvassunk, hogyan olvassunk, és hogyan tanuljunk a szövegek segítségével. Jó tanulást kívánok, sziasztok!